Az Eris a naptól számított egyik legtávolabbi ismert törpebolygó a naprendszerben, melyet 2005. januárjában fedeztek fel a Kuiperövön túli térségek kutatása során, és méretével hosszú időre megkérdőjelezte a Plutó különleges bolygó státuszát. Így közvetve hozzájárult a törpebolygók új kategóriájának megszületéséhez. Méreteit tekintve az Eris csaknem megegyezik a Plutó átmérőjével és kiterjedésével, hiszen nagyjából 2326 km széles fagyott világként kering. Ám jóval nagyobb tömeggel rendelkezik híres Kuiperövi rokonánál a mérések szerint. Ezért a külső naprendszer egyik legsűrűbb törpebolygójának számít ma is. Szerkezetét tekintve vastag jégrétegek és sűrű kőzetanyag egyaránt megtalálhatók benne, melyek együtt alakították ki a rendkívül tömör és masszív belső felépítését. A felszín alatt valószínűleg összetett geológiai folyamatok nyomai rejtőznek, amelyekről a kutatók egyelőre csak közvetett megfigyelések alapján alkothatnak képet. Felszíne a naprendszer egyik legfényesebb és legtükrözőbb tája a mérések szerint, mivel nagy mennyiségű fagyott metán borítja a világ szinte teljes külső kérgét, ami rendkívül hatékonyan veri vissza a távoli napból érkező gyenge sugárzást. Így az Eris ragyogó fehér gömbként tűnik fel a teleszkópok felvételein. A törpebolygón uralkodó hideg szinte elképzelhetetlen a földi viszonyokhoz képest, hiszen a felszíni hőmérséklet gyakran -240 Celsius fok alá süllyed. Ilyen körülmények között még a legtöbb ismert gáz is szilárd halmazállapotúvá válik, és vastag dérként telepszik rá a fagyott táj minden egyes részletére. Az Eris légköre rendkívül ritka és csak időszakosan jelenik meg a felszíne felett, amikor pályája során valamivel közelebb kerül a nap melegítő sugaraihoz. Ilyenkor a fagyott metán és nitrogén egy része lassan gázhalmazállapotba kerül. Majd a távolodás során ismét dérként hull vissza a felszínére. A törpebolygó körül egyetlen ismert hold kering a világűr sötét mélységeiben, mely a Dysnomia nevet viseli és fontos szerepet játszott az Eris tömegének meghatározásában. Mivel pályamozgásának pontos elemzésével sikerült kiszámítani a rendszer jellemzőit, ezáltal a csillagászok sokkal pontosabb képet kaptak a törpebolygó valódi méreteiről. A külső naprendszer távoli lakói között az Eris különösen elnyúlt pályán mozog, amely időnként jelentősen eltávolítja a naptól a jeges égitestet. Így a keringése során hatalmas távolságokat jár be a sötét világűrben, miközben egyetlen év ott közel 560 földi esztendőnek felel meg. A mai napig egyetlen ember alkotta szonda sem közelítette meg ezt a távoli világot. Ezért minden tudásunk földi teleszkópok és űrtávcsövek megfigyeléseiből származik. A kutatók azonban a jövőben remélik, hogy részletesebb vizsgálatokra is sor kerülhet, melyek újabb titkokat tárhatnak fel a naprendszer peremvidékének történetéből. Az Eris felfedezése alapjaiban változtatta meg a bolygókról alkotott elképzeléseinket, mivel bebizonyította, hogy a Plutóhoz hasonló nagy égitestek nem számítanak ritkaságnak. Ez pedig új vitákat indított el a bolygók pontos meghatározásáról a tudományban, amelyek végül a törpebolygók hivatalos kategóriájának létrejöttéhez vezettek.